Hernádi Judit állandó pszichológus szakértőnk lesz a vendégünk, és hát már ugye egy kicsit itt a lelki folyamatokban elmélyedtünk. Szia! Szia! És szó is esett a kontrollról, hogy ugye mennyire próbáljuk, hogyha valakinek túlrendezett a lakása, az azt tükrözi, hogy nagyon kontrollál dolgokat. És most egy kicsit akkor ezt a témát fejtegetjük tovább, mert hogy a kontrollra szükség van, ugye nagyon sok szempontból az életünkben, ha csak arra gondolok, hogy az én kisfiam mostanában mindig úgy ébred, hogy menjél már a konyhába, csináld már az uzsonnámat, és próbálom neki mondani, hogy jó reggelt. Jó reggelt, kedves kicsi fiam, igen. Azt az akarást, hogy azonnal legyen uzsonna. Szóval, hogy van a jó kontroll, és azért van a túlzott kontroll, ugye? Így van, igen, igen, és ez a kontroll érzet, meg az életünknek a kontrollálhatóságába vetett hit, azért ez egy elég fontos alapvető ilyen része a személyiségünknek. A biztonsági igényünk. Igen, talán, igen, nem? Igen, ahhoz is nagyon kapcsolódik. Ugye mindannyian eltérő személyiség struktúrával, meg temperamentummal születünk, aminek következtében másképp reagálunk a minket érő ingerekre, de azért gyerekkorban az is jellemző ránk, hogy azért folyamatosan monitorozzuk, tanuljuk, megfigyeljük, hogy hogyan működnek mellettünk az emberek, a környezetünk, a társadalom, és akkor ezeket a tapasztalásainkat beépítjük a saját működésünkbe, ami nagyban meghatározza, hogy a későbbiekben hogyan tudjuk megítélni a saját életünket, például pont a kontrollálhatóság szempontjából, hogy például mennyire tudom azt elhinni magamról, hogy saját magam tudom az életemet alakítani, saját magam tudok a saját szerencsémnek a kovácsa lenni, vagy éppen azt élem meg valami miatt, hogy nagyon kevés a hatásom arra, hogy mi történik velem, vagy mi történik a gondolom, ez nagyon befolyásolja, hogy milyen gyerekkora volt az ember, hiszen a szülői mintákból azért nagyon erősen táplálkozik. Igen, az is tud befolyással lenni, valamint az egy jó dolog szokott lenni, amikor a szülők segítik abban a gyerekeket, hogy megmagyarázzák, hogy mi miért történik, vagy például, hogyha egy adott viselkedésének a gyereknek mi lesz a következménye, hogy ezt miért csinálja, vagy miért ne csinálja, akkor ez egy nagyon szépen egy ilyen belső működésmóddá be tud épülni. És ezekből a gyerekekből szokott leginkább úgynevezett belső kontrollos működésű ember lenni, mert ugye ennek a kontrollhelyelméletnek ez a lényege, hogy egy ilyen spektrumon helyezi el a belső és a külső kontrollos működést, és aki belső kontrollal tud leginkább működni, vagy ebben a működésmódban van jelen, akkor ő nagyobb eséllyel tudatosan tudja az életét megélni, felismeri az adott helyzetekbe, hogy van ráhatása a helyzetnek a megváltoztatására. Mindenki is van felelőssége maga, abban, igen, hogy mondjuk valami kialakul. Hány ilyen embert ismerünk, aki mindig tudom, 85 ezer munkahelyről jött, és megint hülye volt a főnök, ez is hülye volt. Igen, és igen, hogy valószínű az ő működés módjában ez a külső kontrollos megélés dominál jobban. Ami tehát azt jelenti, hogy ő nem irányít, hanem hagyja, hogy a körülmények. Legalábbis, hogy olyan az a megélése valamiért, hogy neki kevésbé van ráhatása arra, hogy vele mi történik, és akkor pont emiatt így könnyebben is csúszik ilyen szituációkba, hogy ezt a magyarázatot keresi meg, hogy akkor mindig más a hibás, vagy például olyan is gyakran szokott lenni, hogy ezek a működésmódú emberek így nagyon alá vagy túlvállalják magukat, mert úgyis van egy ilyen megélésük, hogy úgyse felesleges beletennem bármi plusz energiát, mert ez úgyis vagy nem fog sikerülni, vagy rajtam kívülállók miatt fog meghiúsulni. Úgyse emberek, én úgy szoktam hívni. Igen, igen. Úgyse. Mi a helyzet, most te is említetted, hogy a túlzott, tehát oké, ez egy jó kontroll, de mi a helyzet az a valakiben túl sok a kontroll, tehát mi a rossz oldal? Igen, az is egy olyan egy ilyen túlburjánzó működésmódba tud hatni, egy kicsit olyan, mintha az embernek ilyen isten komplexusa lenne, hogy akkor én vagyok a mindenható, és akkor mindenről mindent én tudok befolyásolni, és ez nagyon könnyen így a környezetnek a negatív visszajelzésével járhat, mert ha már egy munkahelyi példát behoztál, hogyha valakibe így nagyon túlburjánzik ez a belső kontroll, akkor gyakorlatilag semmit nem fog hagyni, hogy a kollégái csináljanak például, mert mindig csak az lesz a jó, vagy neki ilyen akkor lesz egy ismerek, megnyugvás érzése, hogyha ő csinál meg mindent, és ezt nem mindenki viseli, jó, vagy például egy csapat munkába ez kifejezetten mindig ő tudja a tutit, és csak ő tudja a tutit. Igen, és az csak úgy, ahogy ő mondja. Hát az ilyen embereknek van problémája akkor, amikor az élet rákényszeríti őket arra, hogy ez nem úgy van, ahogy te szeretnéd volna. Igen. Ilyenkor van az, hogy a teljes összeomlás, ugye?
Igen, tehát ugye erre érdemes figyelni, hogy megfigyelni azokat a dolgokat, hogy mi az, amire kell, és mi az, amire van hatásunk, vagy jó, ha van hatásunk, és a másik része pedig, amiben egy kicsit engednie, egy kicsit a spontaneitást, hogy történjenek velünk a dolgok. Ami nagyon érdekes kérdés, mégis már nagyon kevés az időnk, de azért megkérdezem, hogy ez fejleszthető-e? Tehát, hogy az ember felnő egy ilyen eszköztárral, és aztán úgy marad, vagy lehet-e ezért ezen alakítani? Persze, abszolút, tehát, hogy azért is ezt egy ilyen skála mentén próbáljuk mindig elhelyezni, hogy ne az legyen senkinek a megélése, hogy ha most én belső kontrollos működésmódban működök, akkor ez csak így lehet már életem végéig, hanem nyilván az a cél, vagy az a jó, hogyha így próbálgatom magam akár a helyzetekbe, akár a tapasztalataimba, így belengedem magamat új szituációkba, hogy meg tudjam a skála mindkét végét tapasztalni, és ami számomra komfortos működésmód, azt kifejleszteni. De izgalmas témát hoztam már megint, és megint épp csak megkapirgáltuk a felszínét, nagyon sokat lehetne róla beszélni, de sajnos ennyi időnk maradt. Igen, még meg kell néznünk Pankát az éjjeli szekrényt. Igen, igen. Köszönjük szépen!